Szevasztok! Ma egész nap az indítással szenvedtem, de az a baj, hogy ez előre csak a meleg indítás lesz. Korábban dolgozgattam rajta, akkor beindult az autó, igazából mentem is vele. Az indítás leszámítva már egész jó megy, tehát amióta benne tetsző, már mentem vele 2000 km-t. Csak nem voltak jó dolgok. Az előbb csináltam egy ilyen kis klipet, ahol vidáman elmeséltem, hogy megoldottam a gyújtás szög offset problémámat, azt majd itt mindjárt bevágom. Sziasztok! Viktor vagyok, ez pedig egy tanács az MX-es témához, vagy inkább segítség. Az elmúlt napokban azzal küzdöttem, hogy 4 fokkal nem volt helyén a gyújtásom, tehát mikor 10 fokot küldött az ECU, akkor igazából 6 fokon ment az autó ténylegesen, és sikerült visszavezetni a problémát arra, hogy az ignition beállításoknál be volt nekem kapcsolva a New Ignition mód, ezért hiába állítottam offsetet a trigger beállításokban, itt, az mégsem befolyásolta a tényleges gyújtásomat. Ezért eddig úgy mentem, hogy a komplet gyújtástáblámhoz adtam hozzá azt a 4 fok különbséget, hogy ott legyen, ahol szeretném. Aztán most próbálkoztam, kinyomtam ezt, itt belőttem az offsetet, aztán lokkoltam a gyújtásomat 10 fokra, és megnéztem stroboszkóppal, hogy hol van a gyújtás ténylegesen. És még az előző videóhoz hozzátenném a pro tippet, hogy ugye stroboszkóp tök jó, csak annak kell egy gyertyakábel, amiről kapja a trigger jelet, meg kell neki áramforrás is. És ugye a Mazdán az aksi, az tök jó módon benn van a csomagtartóba. Úgyhogy szerencsére erre is van megoldás, nem kell semmit elvágni, meg szétcseszni. Ugyanis a földet én innen szedtem, a folytószelep van egy ilyen kis kiálló szar. A 12 volt, az pedig innen a generátor oldaláról jön, ugyanis ott van egy ilyen kihajtható műanyag sapka, aminre rámegy a villamoskábel, és arra csavarra rá lehet csíptetni. Én is azt használom ilyenkor. Úgy most lecsíptettem, meg tudjam mutatni, azt ott lenn, ez a generátor oldalán van. És ha végeztünk, mint aki jól végezte a dolgát, ezt vissza lehet zárni. És nincs probléma. Ennyi. Na és most, hogy jó a gyújtás, és örülünk, nekiálltam reális értékeket beállítani a Cranking Enrichmentnél, illetve bekapcsoltam a fuel primingot, és üzemmódot váltottam, mert eddig fix cranking timing with trigger volt beállítva, de most áttettem Cranking Advance 15-re, ugyanis amíg ez a fix cranking volt, addig a gyújtástáblának gyakorlatilag az első oszlopát használja az indulásnál az autó. Neki kell crankelni, ugye légkörnyomás van, és ahogy crankel, vákuumot képez, így megy lefele, és így adódott hozzá jobban az előgyújtás. De ezzel egész nap azt csinálta, hogy egyszer rányítottam, akkor kicsikét így köhögve szuszogott, 2-t visszapukkant, tehát így backfire-ölt, aztán megállt. Vártam 10 másodpercet, újraindítottam az egész folyamatot, és hát eltekertem a kulcsot normálásba, aztán megint visszatekertem, megvártam, még megjött a lambda-szonda, ráindítottam, és utána egyből beindult. Szóval nem tudom hova tenni a problémát, de most átváltottam erre a Cranking Advance fixálásra, szóval most mindig fix 15 fokkal hajt az indító motor. Nem az indító motor hajt 15 fokkal, csak 15 fokos előgyújtás kap, mikor megy az indító motor. Na, értitek. Úgyhogy most egy ideje nem ment az autó, most kipróbáljuk, hogy működik a dolog. Gyújtás ráadom, 1 másodperc prime be van kapcsolva, meg 3 millisekundumos injektor spriccelés, legyen egy picike a hengerbe, és
megvárom, még ez a szép dolog betölt. Amúgy tök jó, hogy mindig úgy tudok megállni, hogy semmi nem látszik a kijelzőből, mert hátulról jön a fény tükröződik. Ennyi, bemelegedett, és most ráindítunk, hogy beindul-e. Hát mondjuk sikernek, de gyenge sikernek, mert nem így akartam, hogy beinduljon. Igaz, hogy elengedtem a kulcsot és utána forgott tovább magától, de nem kimondottan így terveztem ezt az indítást. Úgyhogy mindjárt megpróbáljuk még egyszer. Üres, beállítom, picit várunk. Jó, bezárom. Indítunk egy logot is, hogy lássuk, hogy mi történik. 18-21-es lesz a log, jó. Ezt itt elkönyvelem okésnak. Alapjárati szabályozó szelep picit nyitva lesz. Minimálisan. Szúnyog. Imádom. Jó. Szerintem eleget vártunk. Új, az anyát. Na. Gyújtás. Melegítés. Mindig megnézem, hogy üresbe van-e, pedig jól tudom, hogy üresbe van. Mindegy. Ide rakom, akkor nem tükröződik. Így, jó. Varázskész, és indítás. És backfire volt megint. Akkor ez attól az üzemmódtól független. De látjátok, leveszem a gyújtást teljesen. Vártam 3 másodpercet, visszarakom a gyújtást. Megint pici prime, befecskendezés. Megvárom, még ez bemelegszik. Már csak elfből is, bár ennyi, és most ráindítok, és elvileg most egy pöcröp lesz. Ez van. Szúnyog. Szóval most ezzel küzdök, de ezek szerint mégsem a fixed vagy nem fixed üzemmódon múlik, hanem a fene se tudja, hogy éppen most miért csinálja ezt. De nyomunk egy Ctrl-K-t. Jó, logot bezártuk. És megnyitjuk az új logót. File, open. Ez a legutóbbi logónk. Jövünk előre benne. Itt az indítás, ami nem kimondottan jól indult, de beindult. Tehát, hogy mutassam. Így. Crank szívja a vákuumot. A VE is megy le folyamatosan vele. A volumetric efficiency, ami befecskendezést jelenti. A duty cycle is ezzel együtt esik, mert megy le a VE. Most lehet, hogy azokat a VE-ket az első oszlopban meg kéne emelnem, és akkor nem lenne ez a probléma. Mindjárt föltolom az egész oszlopot 80 VE-re, és megnézzük, hogy akkor beindul-e. Vagy lejjebb vesszük, hogy az a baja. Majd megszűrjük. Itt ugye azért tovább jövök. Jóval tovább. Igen. És akkor itt meg utána már beindult gyakorlatilag pöcröpre. Felment. Duty cycle is felugrott. Ahogy nőtt a fordulatszám, azzal együtt ment fel a duty cycle. Az advance is beállt. Szépen a középső részen az a piros görbe az előgyújtás százalék, ugye elindul itt szépen az egész 5 fokról, aztán kicsikét előre megyünk, akkor már egy 9-ig felugrik 13, és akkor gyakorlatilag ott jobbra, amit láttok skálát, ezt az utat járta be gyújtáskor, vagy induláskor a gyújtástábla, az meg a VE tábla.
nem fogok hazudni. Jelen pillanatban fogalmam sincs, hogy mi a baj. De azért csinálom a logot, hogy kiderítsem. Ja. Közben hűl a levegő, meg megy le a nap, meg késő is kezd lenni. De ez ilyen. Ezt leállítom. És akkor próbáljuk meg azt, hogy startup, cranking, ez jó. De fixed-en vagyunk még mindig. Jó, ezt áttesszük onra, és akkor az ignition tábla első oszlopát fogja követni. Üzemanyagnál pedig a VE táblába ezt az oszlopot szépen végigírjuk idáig 80-nal. Enter. Burn. És megnézzük, hogy mit alkottunk. Gyújtás. Megvárjuk a lambda-szondát. Jó. Üres indítás. Ez így mindig szar. És nem is néztem oda, hogy mi volt. Jó, akkor visszavesszük. Burn. Visszakattintunk kettőt. Gyújtás. Pulse width, befecskendezés. Jó. Érdekes. Really érdekes. Gátra nem lépünk.